Szevasz. Foglalj helyet. Köszönöm. 2 vermutot kérek jéggel. Igen, uram. Nagyon örülök, hogy eljöttél. Feltétlenül beszélni akartam veled. Vártam, hogy felhívsz. Szörnyen éreztem magam a tegnapi este után. Le sem hunytam a szemem. Nem tudom, mi van velem. Ugyan, ne szabadkozz. Azt csináltad, amit... De neked szükséged volt rám, és én cserben hagytalak. Nem hagytál cserben. Csak nem engedted, hogy kihasználjalak. Szeretlek, Bobby. Nem bírom nézni, hogy szenvedsz. Istenem, hány férfival kellett lefeküdnem, akinek csak a kaland kellett? Miért pont most lettem ilyen önérzetes? Jenna, nekem nem csak a kaland kell. Te kell lesz. Szeretném, ha végre megértenéd. Miért nem voltál ügyesebb? Csak hazudnod kellett volna valamit. Elhittem volna bármit, akármit mondasz. Eddig még nem hazudtam neked. Ezután se fogok. Borzasztóan nézel ki. Te sem tudtál aludni, igaz? Kivettem egy szállodai szobát. Miért nem mondod el végre, hogy mi a baj? Legközelebb már nem leszek ilyen bolond. Csak szólnod kell. Nem lesz még egy ilyen alkalom. Te azt mondtad, ennél többet akarsz. És ez így van rendjén. Meg is érdemled. Én viszont szeretném rendbehozni a házasságomat. Ne kérdezz miért. De nem leszek rá képes, ha veled maradok. Igen. Tessék. Szervusz. Nem emlékszem, hogy bejelentkeztél volna. Nem baj. Beszélni akarok veled. Ugyan miről? Arról, hogy kell-e neked, Bobby. Mert ha neked nem kell, nekem igen. Hogy mertél ide jönni? Mit akarsz tőlem? Szeretném megóvni a házasságodat. Nagyon sok mindent megtudtam rólatok. Semmi kedvem beszélgetni veled. Tűnj el innen most azonnal. Elmegyek. Amint elmondtam mindazt, amiért idejöttem. Nem érdekel, tűnj el innen. Az se érdekel, ha elveszíted a férjedet? Már nem vagy gyerek, tudnod kell, hogy ilyen férfit nem találhatsz minden utcasarkon. Nem akarsz véletlenül kis előadást tartani a férjem erényeiről? Szívesen felnyitom a szemed, ha ez kell. Én mindig szerettem Bobbyt. Lehet, hogy furcsán mutattam ki az érzelmeimet, de amikor elhagytam, még csak 20 éves voltam. Ez az egyetlen mentségem. És a tiéd? Szóval Bobby a válladon sírta el a bánatát. Elpanaszolta, milyen rosszul bánik vele a felesége. Azt hittem, jobban ismered őt. Egy szót se szólt rólatok. Akkor miért vagy olyan biztos abban, hogy elveszítem? Mert boldogtalan. Ezt mindenki látja rajta. Én elég jól ismerem őt. Bobby gyengéd férfi, kedves és megértő. De ne várd, hogy feláldozza magát miattad. Ha te nem tudod boldoggá tenni, majd keres valaki mást. Ez a más te vagy? Igen, ha eddig nem jöttél volna rá. Ide figyelj. Bobby szeret téged, ezért akartam először veled beszélni. De ha te csak játszol vele, én félreállítlak az útból.